3 hetes norvég szakmai gyakorlat után sok-sok fotóval és képi élménnyel tértek haza a szepsis diákok. A mezőgazdasági szakközépiskolásoknak 7 éves kapcsolata van a norvégiai Voss városában működő hasonló profillal rendelkező szakközépiskolával. Az Unió szakmai tapasztalatcserére épülő oktatási programjának támogatásával az elmúlt években közel 50 diák volt már Norvégia középnyugati vidékén. Ezt a Tempus közalapítvány támogatja, finanszírozza, és minden éven pályázatot kell benyújtani. Ami azt jelenti, hogy elég nagy a verseny, és volt olyan időszak, amikor esetleg nem kaptunk támogatást, tehát nagyon oda kell figyelni, hogy jól sikerüljenek. Ez most a Leonardo programon belül, ez volt a 4. alkalom, hogy gyerekek kint voltak 3 hétig. A 7 sátoraljaújhelyi diák tanult szakmájának megfelelő munkát kapott. Vendéglátóik olyan feladatokkal bízták meg a magyar diákokat, amelyekkel saját tanulóikat is. Voltak, akik szállodai feladatokat kaptak, mások gépjavítással és az állatok gondozásával töltötték a 3 hetet. Többnyire előételeket készítettünk, húsokat, köreteket, desszerteket, azokat tálaltuk rendelésekre, és svédasztalos reggeliket is készítettünk. A hegesztésből adtak nekünk feladatokat, azokat megcsináltuk, akkor még azon kívül csináltunk más feladatokat is, ilyen gépészeti, tehát öntözőberendezést szereltünk, akkor polctartót gyártottunk, azt is hegesztettük, festettük meg, mit csináltuk meg, traktort vezethettünk, meg traktorral is voltak feladatok, amiket meg kellett csinálni. A külföldi tapasztalatcsere számos más tekintetben is hasznos a diákoknak. Azon túl, hogy megnézik, milyen más ország oktatási rendszere, gyakorolják a nyelvet és felfedezik a világot. Többször voltak kirándulni, Vossban voltak elsősorban elhelyezve, tehát itt található az iskola, ahol a gyakorlatot teljesítették. Volt egy kirándulás Bergenbe, ami Norvégia második legnagyobb városa. Ide érkeztünk meg repülővel, és itt van egy kikötő, egy hatalmas kikötő. Szerintem ez egy életre szóló élmény, hogy valaki ilyet lásson élőben. Az iskola szeretné megtartani a kapcsolatot a norvég intézménnyel, Erasmus Plus néven újra pályáznak a gyakorlat anyagi forrására is.